Üdvözlök mindenkit ebben a mai videóban. Ezt a Draw and Slide-ot fogjuk játszani. És ezzel játszottam, igazából annyi a lényege, hogy rajzolsz egy ilyen platformszerűséget, és akkor azzal lespuszol. És akkor amíg elérsz, addig elérsz. Úgyhogy indítsuk is. Na, jó, itt is vagyunk. Na akkor itt már látható is, hogy egyből dobálja nekünk itt a dolgokat. Itt egy jó játék. És akkor itt lehet upgrade-elni. Itt lehet nyitni ilyen platformokat, amik erősebbek. Igazából ennyi, és itt lehet rajzolni, és itt lehet rajzolni, és akkor jó, hát ez jött ki a végére, mert többet nem bírok. Úgyhogy szerintem hát újra meghaltam, az a lényeg igazából, sajnos most. De rengeteg pénzem lett, úgyhogy most tudunk csinálni nagy platformot. Jó, hát akkor el is készült a végeredmény, úgyhogy induljunk is. Hát sajnos meghaltam, de rengeteg pénzzel kijöttem egyébként. Úgyhogy szerintem amúgy nem pörgetek már, hogy pörgetek, és nem, ez erre 3% van, erre meg 1. És ez 210, és ezt ugyanúgy meg lehet kapni, és ugye nem lesz jobb, akkor az nem jó. Úgyhogy szerintem maradok és építek valamit jó, vagy upgrade-elj? Maradok így. Na hát akkor ez lett a végeredmény, úgyhogy szerintem induljunk is. Na hát akkor meghaltam sajnos, úgyhogy már felupgrade-eltem magamat. Ugye rajzolunk valamit. Na akkor szerintem kész is van, úgyhogy induljunk is. Hát sajnos megint meghaltam, de szerintem köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, iratkozz fel, és írd a kommentek közé, hogy #Csongi. Ha ezt megtetted, akkor mutatok egy varázslatot. Mehet? 3, 2, 1.